Nem is hívott pedig. Megrázott valami. Na szóval van egy ilyenünk, hogy egyes. Igen, ez a osztályzatotó, kedves néző. No. Leveses kanál. Igen, így lehet árnyékot csinálni. Pamutcsirke. Sziasztok, drága barátaim! Mindannyian meghaltok! Olyan voltam, de bizony. Nem szívtam, miért megkérdező. Ops! Lebuktam! Ha nyomj le valami pornót. Ennyi? Én vagyok Dynamo-tól. Pornó! De jó neked. Miért? Mert nem eszik szádba az eső. Jó, kuki. Ez egy hangfal. Tudtátok, hogy a TV butít? Megmászott egy pók. Imádom a Nutellát. Most tökéletes van. Nem tudom, hogy tudod elviselni a szakád, basszus. Finom. Tárom benne a kis pogácsdarabokat mondom. Ez mit csinál? Emészted. Köszönöm szépen, hogy hozzájárultál és nem küldtél a kurva anyába. Köszönöm szépen, szia, Castiel! Kurva anyába! A kultúr. Bing bang, bing bang, bing bang, bing. Te telefon! Az a pála! Megruttaslak, megruttaslak. Anyád! Nézem, mondjam, hogy izé. Faszom van, bazdmeg. Miért nincsen nőd? Ugye? Miért nincsen nőd? Élvezem a szabadságot.